Ez az egyik dolog, ami miatt egyre több külföldi költözik Panamába. És nem azért, mert itt olcsók a lakások, hanem mert sokan úgy érzik, hogy sokkal többet kapnak a pénzükért. Gyere, és megmutatom, hogy milyen egy modern lakóépület Panama Cityben. Ami elsőre feltűnik, hogy ez az épület sokkal többet kínál, mint egy átlagos társasház. És most jöjjön a kérdés, ami szerintem mindenkiben felmerül, mennyibe kerül itt egy lakás? Egy teljesen bútorozott, gépesített, egy hálószobás lakás körülbelül $250,000 kerül, ami körülbelül 78 millió forint a mostani árfolyamon. És ezért nem csak egy lakást kapsz, van medence, pedalpálya, közösségi terek, 24 órás recepció és egy olyan közös helyiségek, amelyeket bármikor használhatsz. Sokan ezután rögtön azt kérdezik, hogy rendben, de mennyibe kerül ezt fenntartani? Ebben az épületben van egy havi közös költség, ez tartalmazza a vízfogyasztást, a szemétszállítás, az épület takarítását és a liftek karbantartását is. És sokakban ilyenkor merül fel, hogy mi a helyzet az ingatlanadóval. Új építésű lakásoknál általában az első 5 évben nem kell ingatlanadót fizetni, ezután az éves ingatlanadó nagyjából az ingatlan értékének 0,2, illetve 0,3%-a. A rezsi is sokakat meg szokott lepni, a villanyszámla átlagosan körülbelül $50 havonta, a gáz pedig nagyjából $10. Persze ezek az összegek mindig attól is függnek, hogy mennyit fogyasztasz, de nagyjából ilyen költségekkel lehet számolni. És most kíváncsi vagyok a te véleményedre. Ha $250,000 kellene választanod, egy budapesti lakás, vagy ez az életstílus Panamában, te melyiket választanád? Írd meg kommentben, és ha szeretnél még több videót Panamáról, az itteni ingatlanokról és a letelepedésről, akkor kövess, mert ez még csak a kezdet.